már csak pár napunk van karácsonyig. Biztos van olyan, akinek nem volt ideje, energiája egy komolyabb sütemény elkészítéséhez, vagy esetleg most szeretne egy könnyű, gyors desszertet, annak megoldás lehet a trüffelgolyó, hiszen sokkal könnyebb azt elkészíteni, mint ahogy az ember hinné. Csak olvasztott csokoládé kell hozzá, és egy-két ízesítő anyag. Mutatom is, hogy én hogyan készítem. Vízgőz fölött felolvasztok 10 dekagramm étcsokoládét 40 ml tejszínnel. Elolvadt az étcsokoládé, hozzáöntök 10 dekagramm fehér csokoládét, és lehúzom a tűzről. A fehér csokit már nem hagyom vízgőz fölött olvadozni, hiszen elég meleg az étcsokoládé, pillanatok alatt elolvad benne a másik fajta is. Hozzáadok egy evőkanál sütőrumot, fél kis kanál fahéjat, és ezt is elkeverem az olvasztott csokiban. Végezetül a puha csokoládéhoz kerül 4 dekagramm puha vaj, szobahőmérsékletű vaj. Ez is szépen elolvad benne. Szépen megolvadt a vaj is a csokoládéban, most fél óra pihentetés következik a hűtőben. Kivettem a trüffel alapot a hűtőből, ez alatt a 30 perc alatt egy kicsit meghúzott a krém, most beletöltöm habzsákba. Ennek a habzsáknak a mérete, vagyis a csillagformának az átmérője körülbelül egy ilyen 6-7 mm-nyi. Fogok egy üveglapot, erre rárakok egy zsírpapírt, és kicsi apró gömböket nyomok. Az elkészült csokoládé halmokat most 2 órára berakom a hűtőbe, jól meg fog dermedni, és sokkal könnyebben fogom tudni majd formázni golyókká őket. Elkezdem a trüffelgolyóknak a formázását, száraz kézben kell majd a csoki golyókat formázni. Sokkal jobb lesz, ez egy jó kis ötlet, hogyha porcukrot szórtok a tenyeretekbe, és úgy formáljátok a gömböt. A klasszikus trüffelgolyó az kakaóporba van mártva, de lehet durvára vágott dióba is, kókuszba, lehet esetleg a közepébe rakni kandírozott gyümölcsöt is, meg is mutatom nektek. Megszórom a kezemet egy kis porcukorral, és ebbe a trüffel csokiba most rakok egy kis kandírozott gyümölcsöt, összehajtom, és következik a formázás. Kakaópor. Az elkészült trüffelgolyókat hűtőbe teszem, és tálalás előtt 10-15 perccel szoktam csak kivenni onnan. Nem maradt más hátra, mint áldott, békés karácsonyt kívánjak mindenkinek. Vigyázzatok magatokra nagyon, és köszönöm szépen, hogy nézitek a csatornámat.